99.2 Vörösmarty Rádió, a város hangja. Nos, kedves hallgatóink, erre az órára is egy remek hangulatú beszélgetést ígértem önöknek, úgyhogy be is mutatnám akkor, kik azok, akikkel beszélgetni fogunk. Hölgyek ki az elsőbség alapon, itt van Fodor Réka, szia! Sziasztok, köszöntöm a hallgatókat. Egész órában itt lesz velünk, majd elmondjuk, hogy miről nem fogunk beszélgetni később. Okay. Viszont ami biztos, hogy most a zenével kezdünk, hiszen itt van velem Füzi Máté, a Band of Streets nevű formáció vezetője. Szervusz, sok szeretettel köszöntelek. Szervusztok, én is köszöntöm a hallgatókat. Láthattak, hallhattak benneteket itt a Lecsófőző Vigasságon, hiszen utcazenével örvendeztettétek meg az egyébként is jó hangulatban lévő főző embereket, hiszen a muzsika hozzá tartozik minden jó programhoz. Ha azt mondom, hogy utcazenészként mentetek ugye itt végig, akkor már a hallgatók fejében ugye van egy kép. Mindenki látott már utcazenészeket, illetve tavaly is ugye már a Lecsófőzőn ez megjelent. Viszont nem mindegy, hogy mi az, amin játszotok, milyen stílust játszotok, és egyáltalán mi az, amit képviseltek. Na, ezt összefoglalni, azt hiszem, hogy neked is nehéz feladat, de most akkor igen, megkérnélek erre, hogy mit lehet rólatok tudni a Band of Streets nevű formációnak, mi a célja, mit szeretne megjeleníteni, hallhatóvá tenni. Band of Streets, igen. Eredetileg hogy is mondjam, 60-as, 70-es évek New Orleans-i zenéjét szerettük volna megvalósítani, meg meghonosítani Magyarországon, de aztán az egyikünknek eszébe jutott, hogy mi lenne, hogyha mi Mr. Presidentet, meg Labust és Culture Beat-et játszanánk, és akkor mondtam, hogy őrültség, mert hát azért mégiscsak szakmai jellegű ez az egész dolog, és hát mit fognak szólni, meg stb. Szóval megcsináltuk az első ilyen egyveleget, és hát nagyon tetszett az embereknek, úgyhogy mi maradtunk ezen a vonalon, mert nekünk is nagyon nagy szívügyünk visszaemlékezni a 90-es évekre, és hát én is abban nőttem fel, tehát én máig vállalom és büszkén mondom, hogy a Hip Hop Boys Fan Clubba jártam, a Citadella Dance Clubban annak idején, 1996 és 7 magasságában, és hát rendkívüli nagy rajongó voltam, úgyhogy így jött az ötlet, hogy mi játszunk retro diszkót. Az embereknek igazából egyre jobban tetszik, és mindenhol egyre jobban tetszik, úgyhogy úgy döntöttünk, hogy maradunk ennél a történetnél, és így egyáltalán nem baj, hogyha még bele is őrültködünk egy kicsit ebbe az egész dologba. És miért pont ezek az előadók kerültek elő egyébként, vagy pottyántak be a tarsolyotokba, és hogy ezek is maradtak? Tehát most maradtak, persze. Tehát azért a Coco Jumbo-ról nem fogunk szerintem megfeledkezni, még legalább egy 30 évig. Mi sem. Az a zenei történetünk része marad, a Coco Jumbo. Akkor ugyanilyen ikonikus sláger a Mr. Wayne, ugye 1994-ben. Hú, mekkorát tomboltunk erre. Bizony. És de abból indultatok ki egyébként, bocsáss meg, hogy szabba vágtam, csak hogy így eszembe jutott hirtelen, hogy nektek voltak ezek a kedvenceitek, kvázi, vagy igazából inkább arra fókuszáltatok, hogy akkor ez a nagy közönség kedvence volt? Vagy mind a kettő? Hát igazából van elrejtve benne néhány olyan dolog, ami nagy közönség kedvenc is volt. Az nyilvánvalóan nincsen elrejtve, mert azt persze hallani lehet, de ami eszméletlenül jól szólt, és én nagyon szerettem, mint például senki nem emlékszik már olyanra, hogy Master Boy, vagy senki nem emlékszik nagyon arra, hogy Capella vagy Corona nevezetű együttesek, pedig nekik volt a Baby Baby, meg a Anybody Here, meg az ilyen jellegű számaik, amiben igazából csak egy dallam fog felcsendülni, és az ember rögtön neki áll ropni a táncot, mint itt a Lecsófőzőn is. Egyébként itt nagyon jó volt, mert nem, tehát én nagyon szeretek úgy koncertet játszani, hogy nem kell az embereket kimozdítani a helyükről, meg mit tudom mi. Ahogy itt vonultunk végig, mindenki jött, és volt egy hely, ahol körbe is zártak, akkor ott nem is tudtunk tovább menni. És végig, szóval nagyon jó itt a hangulat, függetlenül attól, hogy a 3 kiló hamut meg az 5 köbméter füstöt nyeltük le, és mit tudom én mi, de eszméletlenül jól éreztük magunkat. Szóval nagyon ritka az olyan fesztivál, ahol, hát persze fesztiválon nem ritka, de hogy is mondjam nektek, olyan inkább falunapokon, vagy egyéb olyan hasonló dolgokon, ahol az emberek egy kicsit szemérmesebbek, ott nehezebb őket megmozdítani. Tehát itt hát nem kellett. Itt nem kellett megmozdítani sem, mindenki ment magától. Gyakorlatilag. Na hát akkor ilyen nagyon populáris slágereket is játszotok. Szerintem a 90-es évektől egyébként nagyon sokat kaptunk, úgyhogy aki arra nem tud táncra perdülni, azt szerintem semmire. Hát mi is ebből indultunk ki. Tehát ez az egész dolognak az alapja, hogy csak hangszerelés kérdése az,
hogy abban a pillanatban, amikor meghallják, ők ráismerjenek. És igazából innentől kezdve a mi nevünk az gyakorlatilag teljesen mindegy is ebben az egész történetben, mert nyilvánvalóan nem saját zenét játszunk, és így nem kell egy új dologhoz, egy új stílushoz, vagy valamihez hozzászoktatni az embereket, hanem egyszer csak úgy nagyon szeretek olyan helyeken játszani, ahol még nem láttak minket, mert akkor azt látom az embereknek a szemében, hogy így egyszer csak így beleült az agyba, hogy erre én emlékszem, mert ez a Scootertől a How Much Is the Fish, és akkor csap a másiknak a térdére, hogy emlékszel, hát júj, tényleg, és akkor ez nagyon jó ezt nézni, ezt nagyon szeretjük. Egy picit beszéljünk azért a hangszerelésről is, mert az sem mindegy, hogy ezeket a slágereket ti nem akármikkel szólaltatjátok meg. Igen. Van 7 fúvós, meg 2 ütős hangszer. Hát igazából 2 trombita, egy harsona. Én játszom ezzel a Melofon nevezetű csigához hasonlító ilyen beteg trombitához hasonlítható valami. És van 2 szaxofon, egy szuzafon, ez a nyakba vevős tuba, rajta a tárnyéros tévével a tetején. És remélem nem hagytam ki semmit, mert úgy megsértődnek. Nem tudom, majd mondják. és ugye van pergődob, meg nagy dob. Nyilvánvalóan itt az is nagyon lényeges dolog volt, hogy ne kelljen hangosítani. Tehát, hogy nálunk a hangosítással ne kelljen foglalkozni. Hát nem húztatok most se utánfutót magatok után. Nem játszunk hangosítással, és nem játszunk színpadon sem. Nem szeretünk írtani igazából, mert úgy már elvágódunk, tehát elvágnak minket az emberektől, hogyha nekünk színpadon kell játszani. És hát a teljes hangszerelést azt én végzem. Úgyhogy minden, amit hallottok, az én kezem munkájának a Ezt akartam kérdezni, hogy ugye nyilván ezeket a számokat valahogyan nektek át kell húzni ezekre a hangszerekre, igen. Akkor ez a te feladatod, és így van. Mekkora feladat ez? Hát elég komoly. De mennyi ideig tart? Engem így érdekelnek ezek a részletek, hogy ha leülsz igazából most akkor, ha egy Coco Jumbo-t mondunk, tudjuk róla, hogy nem azért szeretjük, mert egy bonyolult szám. Viszont attól függ, de ezt most sértés nélkül mondom, persze, nem a bonyolult számokra fogunk hú de nagyot bulizni, na de hát azért attól függetlenül ezzel dolgozni kell. Igen. De az sem volt mindegy, hogy nyilvánvalóan ezt tehát nem fogok ceruzát és papírt, mint Mozart és Beethoven, és elkezdek, és hogyha már átradíroztam a Lukas papírt a másik oldalára, akkor lefedem egy kis cetlivel, és kezdem előről az egészet, hanem erre már vannak azért modernebb megoldások, számítógépen csinálom ezt az egész dolgot. Nyilvánvalóan annak idején azért volt nagyon lassú ez az egész történet, mert ki kellett tapasztalni magát, hogy működik az egész, és hogy mit, hogyan tudok vele megcsinálni. Ma már hála Istennek jóval gyorsabban megy. Szóval amikor beüt a fejbe egy ötlet, hogy valamilyen medlit meg kellene csinálni, mert ugye játszunk a mostani slágerekből is ilyen klub medli elnevezésű dolgokat, akkor már nem okoz problémát az, hogy összerakjam tehát nem tart hetekig, mire összerakom, hanem azért úgy néhány nap alatt úgy meg tud most már lenni, mert a fülem is ráállt most már az egész dologra. Igazából a zenekar idén 5 éves, idén ünnepeljük az 5. a zenekar fennállásának az 5. évfordulóját, és mostanra azért már mindannyian eljutottunk addig a rutinig, hogy nekem a hangszerelés is könnyebben megy, a srácokat is könnyebben rá tudom venni, megtanulják ott a nélkül. Mert ennek nyilvánvalóan úgy van értelme, tehát hogy most úgy gondold végig, hogyha itt most végig megyünk, és akkor hurcibáljuk magunkkal a kis kottánkat, és akkor letesszük az állványt, és akkor elkezdjük, és akkor viszont nem tudunk az emberekkel foglalkozni. Úgyhogy ezt mindenki pontosan tudja a zenekarba, és mindenki nagy hős. Ezt most azért mondom, mert hallgatnak a buszba. Üdvözöljük őket! És megtanulják kotta nélkül, és jó kis csapat vagyunk mi, és szeretünk együtt lenni, és ennek megfelelően nem is baj, hogy szeretünk, mert eléggé sokat vagyunk együtt. Kellemetlen lenne, hogyha ez nem így lenne, viszont hogyha már említetted, hogy 5 évesek vagytok idén, ilyen szép kerek szám, akkor 5 évvel ezelőtt ez honnan indult? Tehát alapvetően mindenki zenész, vagy baráti társaság voltatok, gondoltatok egyet, hogy miért ne? Hát a zenészség az egy kicsit egy olyan dolog, hogy a zenésznek nem sok olyan barátja van, aki nem zenész. Tehát akkor ezzel megválaszoltam. Igen, sajnos ez egy olyan történet, ami gyerekkorban elkezdesz, és akkor ezen így az iskolák, amiken végigmész, azon úgyis mindenki rajtad kívül ott is muzsikál, úgyhogy nem nagyon tudod kivédeni azt, hogy ne legyenek zenész barátaid így. És sokan persze barátok vagyunk, sokan már akkor is azok voltunk,
sőt, nagyon sokan dolgoztunk is együtt, és így eléggé vegyes a társaság, tehát a Pannón Filharmonikusokból vannak muzsikusok bent, a Pécsi Nemzeti Színházból, és amúgy meg mindannyian zeneiskolában tanítunk, vagy szakiskolában Pécsen. Úgyhogy igazából úgy jött ez az egész történet, hogy én már nagyon régóta szerettem volna egy ilyet csinálni, és most megint halálra fogják magukat röhögni, mert szerintem most fogják végighallgatni 260-adjára az, hogy én 2000-ben voltam az Egyesült Államokban, és voltam a Disneylandben, és a Disneylandnek van egy ilyen brass bandje. Ők úgy óránként kijönnek, hát uniform is, meg minden az ég a világon, és eszement show. Tehát olyan, hogy... Na most én akkor voltam másodikos konzis Pesten, a Bartók Béla az Zeneművészeti Szakközépiskolában, és azt mondtam, hogy hát nem igaz, hogy ilyet is lehet csinálni, hát én még ilyet nem is láttam sose. És rengeteg zenei tapasztalat volt, ott ért ott engem, ott San Francisco, Sacramento környékén, és mondhatni, hogy hogy nem megújulva jöttem haza onnan. És nagyon régóta bujkált az, hogy kéne egy ilyen zenekart csinálni, csak már akkor is tudtam, hogy rengeteg meló van vele. Na, hát most már pontosan tudom, hogy mennyi meló van vele, mert most, hogy megcsináltuk, de én nagyon boldog vagyok tőle, hogy megcsináltuk, úgyhogy én ezt nagyon szeretem csinálni. És miért egyébként? Tehát, hogy kifejezetten úgy jöttél haza megújulva, meg ez volt a terv is, hogy ezt az utcazenét megvalósítani? Mert azt mondtad, hogy ez a színpadi dolog, ez annyira nem. Tehát, nem, hogy ez igazából én eredetileg kürtös vagyok. És az én hangszeremen nem nagyon játszanak könnyű zenét. Nem úgy, mint a trombitán, vagy mint a szaxofonosokat fölzobálják a nők itt az utcán, és egyfolytában csak azért, mert szaxofon van a kezében. Soha nem tudtam megérteni, hogy ez hogy van. Akkor majd beszélgetünk erről, Réka, jó? Nincs egyelőre ilyen tapasztalatom valahogy én. A populáris hangszereket azokat mindig nagyon, nagyon szerették, és a kürt az igazából nem volt sosem az. És egy ideig eszembe sem jutott az, hogy én könnyű zenét játszak rajta, viszont ezek az amerikai élmények, ezek ugye arra sarkaltak, hogy elkezdjek ezzel is foglalkozni, de hát nyilvánvalóan 16-17 éves voltam akkor, szóval nem igazán, hogy mondjam, tehát nem nagyon volt senki, aki ebben segíteni tudott volna. Hát saját úgyhogy hát így persze később. Akkor átaláltam ezt, amit mondtam, erre a hormonzavaros trombitára. És... Kár, nincs itt nálad? Nincs, nem hoztam, elment aludni. És hogy is mondjam neked, onnantól kezdve sokkal könnyebb volt, mert nyilvánvalóan én ugyanúgy előrefele tudok fújni, mint a srácok, mert a kürttel a hátam mögé fújok. És akkor 2010-ben, 11-ben jött ez az egész dolog, hogy de csináljuk, meg ez tök jó, meg hallgatjuk ezeket a külföldi zenekarokat, főleg amerikai zenekarokat, és mennyire jó, és hogy tényleg csináljuk meg, és akkor léptem egyet, és akkor azt mondtam, hogy csináljuk meg, mert ezt tényleg szeretném. Ugye még a legelején említetted, hogy egy New Orleans-i stílussal indultatok, hogy azt szerettetek volna behozni, és aztán lett ez a populáris, mindenki által ismert buli zene tulajdonképpen. A New Orleans-i stílus, ez így, én nem vagyok otthon nagyon a zenében, úgy nem tudom hová tenni. Tehát, hogy ez mit jelent, és miért nem lehet ez ugyanolyan populáris? Magyarországon? Igen. Mert itt a kérdés az úgy szól, hogy miért nem lehet populáris Magyarországon. Igen, akkor maradjunk ennél, hát, igen. Sajnos, hát itt, hogy is mondjam neked, sajnos itt meghatározott az, hogy mi az, ami én szerintem legalábbis, hogy mi az, ami populáris lett, és mi az, ami nem. Rengeteg nagyon jó zenekar van, és rengetegen játszanak olyan stílusokat, amiket még én sem hallottam, pedig azért nyilvánvalóan muzsikus vagyok, és ezzel foglalkozok. És egyik jobb, mint a másik, de hát nem fognak egyről a kettőre jutni. Tehát én biztos vagyok benne, hogy a zenekar fele ennyire nem lenne sikeres, hogyha mi nem Balbi Gört játszanánk, vagy Coco Jambót. És nem tudtok így bele csempészni más, tehát ez a próbálkoztok. Hát azért igyekszünk, persze, hát azért igyekszünk belecsempészni ilyen egyéb hasonló dolgokat. Meg az az igazság, hogy a külföldi zenekarok is úgy igyekeznek belecsempészni a dolgokat, például ott van ez a Soul Rebels nevezetű brass band, fek a srácok, eszméletlenül szól nekik az összes hangszer, majd hogy nem ugyanaz a felállás, mint a miénk, illetve hát tulajdonképpen mi vagyunk ugyanaz a felállás, mint ők, tehát azért, hogy tartsuk meg a tiszteletköröket, respektet, meg mit tudom mit. Szóval a lényeg az, hogy ők is játszanak Get Lucky-t, vagy ők is játszanak más világslágert, csak abban a hangszerelésben és abban az ízlésvilágban, amiben a New Orleans-i stílus
meg ez a second line stílus, ezt itt most igazából nem nagyon tudom elmagyarázni, hogy ez micsoda, meg megmutatni sem. Aki szeretne utána nézni, az nyugodtan nézzen utána. Ők ebben játsszák el. Tehát magát a számot azt te fel fogod ismerni, csak azt fogod belőle érezni, hogy ez valami rendkívül és teljesen más, és eszméletlen jó. Ez egy szenvedély nálatok, ez az utca zene? Bár gondolom máshogy nem lehet. Megmondom neked őszintén, hogy végül is az lett. Tehát az lett belőle, mert én, hogy is mondjam, nálunk az volt itt az elképzelés a családban, hogy én itt majd nagy kürtművész leszek, és akkor én itt majd a berlini filharmonikusok első kürtöseként majd én hozom haza az 5000 eurókat, és itt eszméletlen dolgok fognak történni. Na most, amikor ez nem jött össze, akkor ugye hát néztünk egyet ebbe az egész dologba, viszont én ebbe megtaláltam magam ebbe az egész történetben, amit most csinálunk, és hát nem tudom, mindig eszembe jutnak azok a szavak, hogy tulajdonképpen sosem tudhatod, hogy mit hoz a jövő, mert nem tudod. És mi a jövő nálatok, vagy van-e ilyen elképzelés, hogy mit szeretnétek, még hova szeretnétek elmenni, vagy hol szeretnétek zenélni? A tubásomnak, az Olikának üzenem, hogy mindenféleképpen szeretnénk eljátszani a freestylert. Ami a következő egyben benne van, csak a spanyol út miatt nem tudtam befejezni a hangszerelést, és nagyon sajnálom ezúttal is. És persze, rengeteg olyan 90-es évekbeli szám van, ami még arra vár, hogy mi meghangszereljük. És nyilvánvalóan nem akarok most itt titkokat elárulni, meg az majd legyen majd meglepetés, hogy még miket fogunk játszani, de igazából az agyjárásom az egyre elmebetegebb. És ez mit jelent? Hát az azt jelenti, hogy nem tudom, hogy hallottad, de igazából az utolsó egyvelekben már volt Prodigy is. Azt nem, mert szerintem azt nem itt játszották. Igen, valószínű, meg Barbie Girl is. És hát ugye ilyenekről lemaradtam. És hát valószínűleg akkor a Cosmix a házbanról is lemaradtál. Most akkor a busszal vissza kellene fordulni. El kellene jönni ide, és akkor előre kezdeni az egészet. Előre kezdeni, igen. Tehát én most fogok ráérni, csak szólok. Jó. De tudok még hozni embereket, akik örülnének ennek, úgyhogy szerintem megéri. De lehet, hogy most nem vagyok nagyon közkedvelt, na mindegy. Dehogy nem, biztos lehet benne. Na, viszont azért arról se feledkezzünk meg, hogy van egy pár elismerés is mögöttetek, tehát, hogy nem csak így zenéltek ki a nagyvilágba, hanem ezt el is ismerik. Miket lehet tudni, milyen helyeken játszottatok, és mit kaptatok? Az első nagyon nagy lépés a zenekar életében az a Veszprémi Utca Zene Fesztivál volt 2013-ban. Azt is nagyon szeretjük. Azt mi is nagyon szeretjük. És egyébként tulajdonképpen én szerintem nyugodtan mondhatom azt, hogy azt szeretjük a legjobban az összes fesztivál közül, és akkor itt most lehet, hogy még a pécsiek ellen is beszélek, de annak van egy olyan hangulata és van egy olyan különlegessége, hogy semmivel nem lehet összekeverni, és az emberek is, ahogyan ott minden egyes koncertünkre, ha beraknak minket egy 2x4-es sarokba, vagy nem tudom hova, akkor is lógnak valahonnan, csak hogy láthassanak minket, szédületesen, eszméletlen. Ott nyertük meg 2013-ban a közönségdíjat, és még abban az évben az Alakorosi Utca Fesztivál szakmai díját is, aztán 14-ben most már nem jut eszembe. Mit is nyertünk 14-ben? Kalapkabát. Kalapkabát, igen. Jaj, de köszönöm, segítek. De rendes vagy. Igen, a kalapkabát az volt Pesten, amit az Index csinált. Igazából az is nagyon jó volt, azt is nagyon szerettük. És utána 15-ben volt, tehát tavaly volt a Egerben a utcazenészek versenye. Egerben, az is rendkívüli történet, tehát azt is nagyon szerettük. És igazából örülök neki, hogy vannak ezek a fesztiválok, és hogy egyre több van belőlük, ami úgy nyit az emberek felé, meg a zenészek felé. Mert így mindenki ki tud egy kicsit jönni a próbateremből, kipróbálni magát, hogy most akkor ez amit eddig alkottam saját magamnak, az ahhoz mit fognak szólni a többiek. És úgy kezdjük levetkőzni ezt ezt az együgyűséget, hogy mindig csak a gigaszínpad, meg a koncert, meg a nem tudom micsoda. És az ilyen fesztiválok azok sokkal közelebb állnak az emberekhez. Tehát én azt vettem észre, hogy így élményekkel mennek haza, mert elmennek valamilyen koncertre, és akkor megkérdezik, hogy na mi, jó volt, és akkor így ennyi.
Vagy amikor hazamennek egy ilyen fesztiválról, akkor mert Veszprémben például nem egyedülálló a mi zenekarunk. Tehát ott is van ilyen szuzafon, meg ott is van olyan hangszer, mint a miénk, csak mondjuk teljesen más dolgot csinálnak, valamilyen, mit tudom én, latin metált játszanak vele, vagy valami ilyesmi. Nem, egyébként, tehát egyáltalán nem elképzelhetetlen történet. És akkor úgy megy haza az ember egy ilyenről, hogy na, és mi volt akkor jött a és ezt csinálták, azt csinálták, és ilyen jól éreztük magunkat, és akkor mit tudom én, fölkaptak minket, és elmentünk oda is, és onnantól kezdve az emberben megmaradnak az élmények, tudod? Úgyhogy egyik ilyen fesztivál jobb, mint a másik. Akkor nektek ez is a cél igazából, nem? Hogy minél közelebb az emberekhez, nyilván minél többen megismerjenek titeket, és értékeljék, és bulizzanak veletek. Persze, szeretjük ezt az egészet, pont ezért. Mi a következő állomás? Mert hát úgy gondolom, hogy nem álltok most meg itt ma. Hát... Illetve a fél csapat már úton? Nem, nincsenek úton. Engem várnak, hogy érjek vissza. Csak... Mi? Nem sokára? Nem, hát kibírják ők. Még hűsölünk egy kicsit. Kibírják, nem sietünk sehová. És hogy is mondjam neked, idén, tehát ebben az évben már volt próbálkozásunk nemzetközi versenyen, ezen a Hajzetárán, ami Amorebiétában van, Spanyolországban, ez egy baszk terület, és 11. alkalommal rendezték meg ezt a fesztivált. Ez olyan zenekaroknak van kifejezetten, mint a miénk. Tehát a brass band, ez a fanfare band, street performance, tehát az ilyenekre van kiélezve az egész történet, és a világon jelentkeznek rá mindenhonnan, és összesen 10-et válogatnak be. És csak az, hogy mi ott voltunk ezen, az már akkora szó, hogy tényleg, tehát attól mi is elájultunk. Amikor elmondtam a srácoknak, hogy figyelj, jelentkezünk erre, akkor jó van, jelentkezzél csak. És amikor közöttem velük, hogy bejutottunk, akkor teljesen készen volt az egész zenekar, és nagyon örültünk neki. Na most 9 embert utaztatni repülővel, átszállással, az egy rémálom, és hogy a légitársaság meg a mi, nyilvánvalóan ennek a tubának is utaznia kell valahol, és neki van egy jó nagy ládája, amiben ő utazni tud, és akkor ezt a ládát pedig a Bilbao München járatról letiltották, mondván, hogy a repülőgép túl kicsi hozzá. úgyhogy viszont a szervezőknek a lojalitása és a jó indulata az végtelen, mert fogták magukat, és a saját költségükön azt mondták, hogy jó, akkor mondjál egy címet, és hazapostázzuk nektek a hangszereteket, ami egyébként is volt kb. 36 kiló, és 90x79-szer nem tudom hányas méretű történet, ami eleve nem olcsó Magyarországon sem elküldeni akárhová, hanem így Spanyolországból Magyarországra, főleg Pécsre. Hogy is mondjam neked, eszméletlen dolog volt az egésznek a hangulata, az, hogy utaztunk, az, hogy ilyen sokáig együtt voltunk, és annak ellenére, hogy nem hoztunk semmiféle díjat haza, annak ellenére ez nekünk már nagyon nagy szó volt, hogy mi ott lehettünk, és nagyon jók az élményeink. Úgyhogy kérdésedre válaszolva, ezek a jövőnek a tervei, hogy minél távolabb, minél tovább eljuttatni. Azt mondta nekem a zenekar, hogyha egyszer eljutatom őket az Egyesült Államokba, akkor valami nagyon, nagyon komoly dolgot fogok tőlük kapni, úgyhogy azon munkálkodom, hogy eljuttassam a zenekart az Egyesült Államokba, és egyszer meg fogom csinálni, és akkor majd én behajthatom ezt a dolgot. Na hát akkor utána mindenképpen beszéljünk, hogy végül mit kaptál, jó? Jó. De a beszélgetésünk végén, mert hogy a feles híreket lassan azt hiszem, hogy le kellene adnunk. Ja, igen. Azért nem menj el úgy, hogy azért, mint vezetője itt voltál és elmesélted, hogy mit kell tudni a zenekarról. Szerintem még egyébként tudnánk erről bőven beszélgetni, persze. De említsük meg azért azokat a fiúkat, akik most téged hallgatnak és bőszen várnak, mondjuk el a neveket, hogy kik azok, akiknek ezt a remek hangulatot itt köszönhették a lecsófőzőn. Név szerint mondjam el őket? Vagy elmondjam én? Én csak kupacra emlékszem rá. Én nem szoktam őket De szeret titeket, fiúk. Akkor elmondom én. Na, akkor mondd el te. Jó, örülni fognak neki. Ellenőrizz azért. A te sokkal jobb, hogy ők fogják hallani. Jó, rendben. Akkor ugye Füzi Mátéval beszélgettem. Igen, ez idáig stimmel. A zenekar vezetőjével. Aztán az együttesben van Szőnyi Gábor. Szőnyi Gábor, ő sajnos már nem tudott itt lenni. De azért veletek volt lelkiekben. Így van, pontosan. Solymosi Péter. Igen, ő itt volt. Barkóci László. Ő is itt volt. Dömösi Tamás. Ő is. Tari Gergely. Ő is. Matics Zoltán. Meg főleg. Dömény Balázs.
Dömény Balázs, ő itt volt, de elvesztettük valahol a tömegben. Nem úgy értem, nem tudott ma muzsikálni szegényként, mert őt szívével műtötték, Jaj. és nem veheti még fel egyenlőre. Akkor ezt neki a jobbulást. cuccot, már jó van, ő már bulva. Ja, meg van jobbulva. Jól van. Ő már hála Istennek túl van rajta, csak nem az orvosok még, mivel hogy itt ezt az egészet itt ketté vágták neki, ezért nem... Mert hogy ő dob. Igen, ő a pergődobosunk, ezért a pergődobok tartó menet hámot azt nem veheti még a hátába, tehát így a nyakába, melkasára, úgyhogy helyette a Bagány Attila jött. És van még egy név, amit én látok, László Gábor. László Gábor, igen, ő meg a nagy dobosunk. Na, hát én ennyi nevet tudtam felsorolni, mindenkit elmondtam? Hát azt hiszem. Jó. Maximum megsértődnek, de azért is én tartom a hátam. Jó, rendben, köszönöm szépen akkor. Én pedig köszönöm szépen a beszélgetést, és hogy egy kicsit bepillantást engedtél nekünk a zenétekbe, mi az, amit képviseltek, és jó utakat, jó utcazenéléseket, jó közönségeket, jó munkát nektek. Nagyon szépen köszönjük, hogy meghívtatok, örülök neki. Jövőre is legyen szerencsénk. Az biztos lesz. Ez a város hangja, Vörösmarty Rádió.